Több ezer rajongó előtt lépett színpadra a Hooligans zenekar a Zsóri Fesztiválon július 13-án. Az 1996-ban alakult rock együttes fellépésével kezdődött az idei fesztivál pénteken este. A Szerencsről indult zenekar 16 albumot készített az elmúlt bő két évtizedben. A koncerten ismert slágereket és újabb dalokat is meghallgathattak a rajongók. Ugyanaz a repertoárra készülünk a mai koncerten, mint a múlt héten is játszottunk egy-két helyen. Már csak azért is, mert ezt így tavasszal általában, nem általában, hanem évről évre begyakoroljuk, hogy nyáron mi lesz a repertoár. De természetesen ez két-három hét alatt változik, egy-két számot cserélünk, beteszünk, kiveszünk. Amik mindig benne, legyen valami pezsgő, és játszom királylány, de szinte mindig benne vannak, akkor nincsenek, amikor csinálunk direkt olyan koncertet, hogy mit tudom én, csak az első lemezünk anyagát játsszuk, vagy direkt volt olyan koncert, amikor pont azokat a videoklipes olyan slágereket nem játszottuk benne, amiket tudjuk, hogy az emberek egyfolytában azt hallgatnák is, de mindig azt hallják. A Hooligans tagjai elmondták véleményüket arról is, hogy minek köszönhető a zenekar töretlen népszerűsége. Igyekszünk a dalok által és a tényleg a zenénk által minél közelebb kerülni, jutni az emberekhez, illetve a rajongóinkhoz, és ez még köszönhető Tóth Tibinek, a zeneszerző slágergyárosunknak, amit szoktam volt kiemelni, most sem teszem másképp. És hát köszönhető annak, hogy van bennünk még kraft, és minimum 20 évig még itt leszünk, és bosszantunk Önöket. A zenekar tagjai nem pihennek. Augusztusban például lesz mintegy 20 koncertjük, emellett készül az új album, amit a tervek szerint évvégén fognak kiadni. Ráadásul tervezik a 2019. március 16-ai fellépést, amit a Budapest Arénában fognak megrendezni, tudtuk meg Kis Endrétől. A mezőkövesdi koncerten tehát a rajongók nagy örömére felcsendül többek között a Királylány, a Paradicsom, valamint a Legyen valami című sláger is. A Zsóri Fesztivál szombaton folytatódott, amikor is a Hungarian Pop Top keretében színpadra lépett többek között Csordás Tibi, Josh, Raúl, Fatbeat, Tóth Andi, Berkes Olivér, valamint Pete Junior and Fernando, Fitch Sila.